nem lenne a K2, szerintem én már az országban se lennék amúgy, de mondjuk azt se értem, hogy miért hívtak el magukhoz. Az egyetemi teljesítményem alapján én nem hívtam volna sehol magamat. Csináljuk a Röpülj lelkem, vagy Zenés talány 2-3 részben című zenés művet. És nagyon jó lesz szerintem, nem tudom. Nem túl távoli jövőben játszódik. Ez fajta negatív utópiában, ahol éppen augusztus 20-án az állami ünnepen előadják az Árpád térnyerése című operettet, amit a Etelközi Mátyás, akit én játszom, a darab írója és rendezője állít színpadra, vagy nem tudom. És utána így ünneplik azt, hogy évfélkor tűzijáték lesz, és akkor behelyezik az országot körülvevő kőfalba az utolsó darab követ, és akkor elfelejti minden magyar, hogy nem csak övé a világ. És akkor itt vannak ilyen különböző operettisztikus bonyodalmak. Írd és lásd, van egy unokahúgom, akit nagyon elkényeztetek, és ő szerelmes lesz a főszereplőbe, és hát feleségül vetteti magát rögtön az első jelenetben, és annak az unokahúgomnak rendelek egy sámánsót, és akkor egy ilyen lélekfogós bonyodalom kapcsán megidéződik maga Árpád vezér, vagy Árpád fejedelem. De nem akarom leszpoilerezni az egész sztorit. 3 felvonás lesz, és az első felvonás az nagyon operett, arra is van írva, meg abban van a legtöbb dal. Utána, hát ilyen K2-sen, ha szabad ilyet mondani, kis bepürézések, meg kis szóviccek, meg Family Guy behatás, kitartott pillanatok, sokszor elismételve valami ráfutások. Az is benne van ebben a K2-sségben, hogy azért már úgy ismerjük egymást nagyjából, és mivel ezt pont ők írták teljesen, azért így hajaznak is ránk a szerepek, de ugyanakkor olyan dolgok is vannak bennük, amik feladat az adott színésznek, és emiatt van egy ilyen frissesség, a legjobb szó rá talán, ahogyan mi csináljuk az előadásokat. Kezdünk januárban a Trafóban, ezt a Kárpáti Péter írja, és ebben az izgalmas, hogy helyzetekre improvizálsz, és akkor utána ahhoz képest majd lesz belőle valami írott dolog, és azt hiszem, hogy vagy még most úgy van a dolog, hogy ezzel is akarnak játszani, mondjuk amit én imprózok, az például a Szabi játsza, vagy a Dani pár nap Pihivel kezdünk az Asser Tamással, amit az Orlai produkciós iroda, meg a Jurányi támogat. Ő is elhagyná a komfortzónáját szívesen, meg mi is, és akkor mi belőlünk akar indítani, és a Dollárpapáik is szóba kerültek, hogy ilyen full minimálba csinálni dolgokat, csak bedobott egy ilyet a Gyűrűk ura, amire nyilván az egész csapat lecsapott, mert hát K2-ről tudni kell, hogy azért Age of Ultron, Gyűrűk ura, Star Wars, tehát bakfitty alatt, amikor kijött a Star Wars ébredő erő első trélere, akkor hamarabb vége lett a próbának, a megbeszélést is így nyomtuk már, és utána kiment a társulat és megnéztük, tehát hogy nincs mese. Szerintem ez az egyik legjobb hely, ahol most egy fiatal színész dolgozhat, kivéve, hogyha saját lakást akar, meg autót, meg nem tudom, egzisztenciát. Lehet, hogy ilyen halok, ha elköltözök, de az kicsit sok, hogy ugye adót is kell fizetni, katát, meg az albérlet, a telefonszám, az már helyből 120 000 forint. Ha minden előadásunkban menne 2-3, akkor ezzel nem lenne gond, de így, hogy mindegyikből egy megy, ez így nem panaszkodom egyébként, meg a srácok mindent megtesznek, amit lehet, azért, hogy ne halljunk éhen. Én nagyon begörcsöltem az életemen, és kezdek magamhoz térni így színészként. A K2-ben így fel lehet oldódni, és ez nagyon fontos, ha valaki színészként akar lazán, szabadon létezni. Hogy így nem vagy presszionálva, és így saját magadat kell, hogy most valami nehezebb úton próbálj meg elindulni, vagy valamit jobban körül jár, és nagyon különböző típusú színészek is vagyunk, meg emberek is, tehát hogy
izgalmasan hatunk egymásra. Csak mondjuk közben meg egyébként most pont egy ilyenben vagyok, hogy ilyen kis szomorú karrierváltás, vagy karrierváltás, nem tudom, akarok rendezni, és komolyan gondolom, hogy most jelentkezek az egyetemre is, ha esetleg nem jön össze, mert simán benne van, akkor is házalni, meg nem tudom, akkor kilincselni. Van egy Prometheus előadás a fejemben. A színművészetén azt kell nagyon... Én kb. 4. koromra jutottam el oda, hogy tudnám, hogy hogyan kell oda, vagy tudtam, hogy hogyan kell oda járni, vagy megértettem. Szóval, hogy engem igazából az vitt félre, hogy én majdnem mindent megfogadtam, vagy próbáltam, vagy nem is megfogadtam, hanem bement. És emiatt így elmentek energiák, meg elforgácsolódtak, ahelyett, hogy dolgoztam volna. És akkor emiatt lett egy ilyen görcsös gyerek, aki csak azt érezte, hogy a többiek szerint nem jó, amit csinál, és tényleg nem volt jó, de hogy igazából nem kellett volna másra mutogatnom, hanem elereszteni dolgokat és csinálni a feladatomat. Meg ott sok minden volt a kimondatlanság, az is be tud feszíteni engem. Ebből a szempontból is jó a K2. Érettségi után jelentkeztem a színműre, színész szakra, nem tudom, hogy miért akkoriban. Előtte bluesgitáros akartam lenni. Aztán jelentkeztem az egyetemre, a Máté Gáborhoz, Radnai Márkék osztályába, és kirúgott az elsőn. Hál' Istennek, az nagyon rossz lett volna, hogy engem felvesznek 19 éves, köszönő viszonyban nem voltam. Valós. Még most sincs egyébként egy szinten, hogy kiskorom óta kapom a színházat, nem tudom, és néha azt érzem, hogy sokkal összetettebben tudok gondolkozni helyzetekről, mint amit meg tudok csinálni színészként. Talán emiatt is vonz a rendezés még. Na mindegy, és akkor jártam az ELTE-re, akkoriban író akartam lenni, fotóztam is. Magyar szakra jártam? Nem, szabadbölcsi, esztétika, filmtöri, de ezt ott hagytam, akkor stúdióztam, ilyen OKJ-ben, Hetényiben. Akkor így szerelmes lettem, akkor onnan majd kirúgtak, mert kidobott a csaj, és nem mentem be órákra. Szartam rá. Életemben először ejtettek pofára durván. És elmentem, úgy volt, hogy kimegyek az országban, mert felvettek Londonba, Kingston College-ba, UCAS ösztöndíjjal, és akkor jött ez a cucc, hogy ezért megpróbálom, mert Zsámbéki, meg Zsótér, meg és akkor valamiért felvettek. Most, hogyha sűrűbben játszom, akkor közben azon gondolkozom, hogy ez jó-e annak mondjuk, aki egy hónapban 30-at játszik, és nem tudom. Közben meg amikor a fülöktétést csináltuk, akkor meg tökre azt éreztem, hogy játszani akarok, de amikor meg játszom, akkor meg azt érzem, hogy rendeznék, lehet, hogy velem van igazából valami baj így. Lévén, hogy alapvetően színész diplomám van, ugye a színészvezetés, meg színész érdekel nagyon egy előadásban. Úgyhogy ő belőlük mit lehet, vagy hogyan, mert az ember van a másik oldalon, akkor így máshogyan kér dolgokat, és azt látom nagyon sok helyen, hogy a színészt eszközként kezelik, és ezért torzult a rendezői színház ma itthon. Akkor a Karsaival tanultunk, a Karsai Györgyel fülöktétést, és akkor nagyon beakadt nekem, hogy ez egy zseniális darab. Nem tudom, hogy elkezdett így komolyra fordulni a dolog, meg Zsótér nagyon sokat segített, meg rugdosott is, hogy csináljam. Van benne ez a hőssé válás kérdése, ami a mi egyetemünkön nekünk, színház csinálóknak, színészeknek, bárkinek, aki ott tanul ilyen naívan, idealistán, tök izgalmas lehet ez a darab, hogy fiatal hőst hogyan darálnak be a nagy hősök, és hogyan lesz az, aki lenni akar, de közben mit veszít magából. És akkor ezt látta az Angel Ferenc, aki igen. Aki meghívott utána, most is lesz egyébként a Greek Late Night.
meghívott ebbe a French Late Night-ba dolgozni. Az operának van egy ilyen projektje a Színművel, meg a Zeneakadémiával. Fiatal rendezők, akadémistákkal dolgozhatnak, és az opera ad rá pénzt, meg lehetőséget, meg énekeseket. Hát ez egy nagyon más tapasztalás volt. Tehát, hogyha a Philoktétésszel lehet ellentétes melót mondani, akkor az ez. Ilyen full műhelyből piciben átkerülni egy ilyen, hát nekem giga mega produkciónak egyébként, amennyiből ez készült, az ilyen apró pénz az operában, de hogy hát én életemben nem rendeztem annyi embert, mint ott. Nem azt mondom, hogy maradéktalanul elégedetlen vagyok vele, de azért elégedetlen vagyok azzal, ami ott lett. Pedig nagyon beleszerettem az opera műfajába, mint olyanba, csak hát azért más, mint a prózai színház. Nem azt mondom, néha nagyon szépen megszületett. Kálnai Zsófival zseniális volt dolgozni, hogy mindenkivel, de Boncsér Gergő nagyon izgalmasok voltak. Csak a Zsófival valahogy jobban találkoztunk. Vinyánszky mondta anyukámnak, hogy csináljon egy monodrámát, és akkor neki eszébe jutott, hogy akkor neki kell egy külső szem ehhez, és akkor engem kért meg, és akkor keresgéltünk anyagokat, és Zsámbéki Gábor mutatta nekünk az Özsenit még egyetem elején. Ez egy ruandai mészárlást túlélt nőnek ilyen interjú vele, és ez nagyon beégett a fejembe, hogy ez egy baromi jó anyag, és aztán a Zsótér megtudta ezt, hogy miért fogunk dolgozni, és akkor felhívott, hogy van egy anyag, amit egy barátja lefordított, vagy egy ismerőse is, hogy megkereste őt, hogy megcsinálná, de hogy ő nem ért hozzá, hogy ezt a témát meg így megcsinálja, és akkor mi viszont eszébe jutottunk erről, és hogy átküldés olvassam el. Szóval nagyon jól is fog állni neki, meg hát én nagyon anyás vagyok, szóval ilyen izgalmas találkozó. Már dolgoztunk együtt színészként, ilyen rendező-színésznő viszonyban még nem, de szerintem nem lesz belőle baj. Igazából van egy ilyen blaszfémikus jellege az anyagnak, de pont nem az a része érdekel, hanem az anya. Az a gondolat, hogy oké, hogy a kisfiam meghalt a világért, de mi vagy, ha nekem a fiam volt a világ, akkor most én hol vagyok ebben az egészben? És ezt meg lehet csinálni úgy is, hogy fúj kereszténység, de meg lehet csinálni úgy is, hogy mint egy morális probléma. Hál' Istennek nem vagyunk presszionálva. Tehát én például az Attilát is egyszer, ha el tudtam csípni. De eddig én ott a Johanna Mágiánt láttam, meg a Helység Kalapácsát, mind a kettőbe játszik édesanyám. Nem dobtak fel annyira azok az előadások. Nem az én világom. Én nagyon fura látni mostanában az Attilának a munkáit. Nekem nagyon meghatározó ember volt a új színházas időszakából. Robert Hucokot is többször láttam, meg a Közeleg az időt is. És ezt nem nagyon értem, hogy mostanában miket csinál, de bízom benne, hogy legalább ő érti, vagy tudja. Ez az egész teátrumi társaság, ez igazából ez nem az Attila hibája, ők inkább már csak valami fura végeredménye, valami előtte lévő nagyon rossz színházpolitikának. Tehát tök mindegy, Vinyánszky Attila, vagy Csáky Judit, vagy mit tudom én kicsoda, Zsámbéki Gábor, mindenkitől rengeteget lehet tanulni, fel lehet szívni tőlük dolgokat, csak valahogy ezt az egymás utálkozását nem kéne átvenni, mert nem vezet sehova. Igazából szerintem az már drámaibb, hogy helyből ki tudott termelni a magyar színházi szakma 6-7 olyan igazgatójelöltet, akik csinálják ezt a propaganda színházat itt-ott vidéken, és akkor így, ha jól lenne a magyar színházi szakma, akkor nem tudtak volna olyan embert találni, aki nem akar színházat is csinálni a politika mellett, vagy nem tudom. Tulajdonképpen belőlem is lehetne. Ha mondjuk nincs a K2, vagy az én generációm nem ilyen, amilyen, belőlem is lehetne egy 20 év múlva teátrumi, nem tudom,
Laskó Balázs, vagy nem tudja, hogy legyarulok színházokat, mert annyira frusztrált vagyok. Most ez sajnos ilyen szempontból valamennyire az Attilára is igaz, hogy visszalövi a színházat egy másik korba, és amúgy is szerintem a magyar színház egy jó 20-25 évvel le van maradva mondjuk a berlinitől, és akkor még azt visszalőni, az Alföldi hozott rajta nem egy 10 évet, első évadban 15-öt, csak aztán az így sok volt a népeknek. De eleve a magyar társadalom is le van maradva sajnos, szerintem ilyen liberalizmus meg ilyen szintjén. És ez alatt nem ezeket a kiforgatott fogalmakat értem, hanem a nyitottságot, mint olyat. Ez kevésbé jellemző erre a népre valahogy. Van az a Family Guy rész, amikor két ilyen nagyon öreg ember verekszik, és ilyen iszonyú furán van megcsinálva, mert ilyen tempóba ütik meg egymást, és ezt éreztem ott a posztnál is, hogy lehet mondani, hogy így kéne, úgy kéne, meg amúgy kéne, meg mi is mondjuk, hogy kéne, vagy nem tudom, de közben alapvetően először a színházi világot kéne kicsit helyre rakni, és akkor utána lehetne színházi találkozót csinálni. Láttam a Jordán Tamást, meg a Balázs Pétert, és nem tudom, két ilyen nagy ellenséget, és igazából mind a ketten már ilyen kedves öreg bácsik, és így nem tudom, alig tudnak fellépni egy ilyen magas székre, vagy nem tudom. És akkor ők a nagy ellenség, és nem tudom, mintha a magyar színház így elfelejtette volna azt, hogy ez alapvetően az életről szól, vagy arról, amit látunk, vagy amikkel találkozunk, és valamilyen fura idealizmusban van mind a két oldal, és csak azzal nem foglalkoznak, ami van. A K2 előadásában mindig van ügy, valami cél. Aztán vagy átmegy, vagy nem, de van ügy. A színház az politikus, tehát hogy ez elkerülhetetlen. Csak valahogy Magyarországon minden szó ilyen furán, vagy sok szó furán van használva. Például a politikai színházat azt a propaganda színházra használják, nem is értem. És nyilván egy Rómeó és Júliát ne rakjál tele azzal, hogy szar a Fidesz, hanem nem tudom, de hogy ha valami olyan, mint a Revizorban, az teljesen jogos. Gogol mondta, hogy ne a tükröt átkozd, érted? Pont. Most innentől fogva ezt a színháznak kutya kötelessége ezeket lecsapni, de tehát, hogy az már más, hogyha valami plusz információt is társít mögé, tehát hogy neked ezt kell érezned. Nevettethet, elgondolkodtathat, de szerintem az már propaganda színház, hogyha úgy van megcsinálva, hogy neked ezt kell, mert ez a jó. Tehát szerintem ilyen nincs a színházban, hogy ez a jó. Nem hiszem el, hogy a Fekete Györgyöt nem a jó szándék hajtja, vagy nem akarom elhinni, hogy ő neki csak ennyi kell. Hogy konzervatív, nem tudom, fosadékok legyenek. Szerintem tök jó húzás lenne, hogyha mondjuk kritizálás helyett megpróbálna nyitni ezek felé, a fura bácsik felé a színházi szakma. Marci szerintem, nem tudom, nem ismerem őt, de hogy egyel drámaibb, vagy durvább, mint ami kéne ide szerintem. Ezeket a bácsikat így körül kéne udvarolni, és most nem azt mondom, hogy segget nyalni, hanem nem tudom, valami emberien megbeszélni. De ez már pedagógiai érzékkel, és valahogy a művészekben annyira nincs, vagy nem tudom, de hogy nem tudom, ez valami európaiság, vagy fogalmam sincs, de hogy legalább ilyen érdemes lenne megpróbálni beszélni, mielőtt lehozunk egy olyan cikket, hogy szarrá pürézzük szegény bácsit. Azt se tudja, hol van, érted? Most, tehát, hogy tényleg, tehát, hogy teljesen másban van. És az már egyel tragikusabb, hogy ő várja el tőlem, hogy én megértsem 27 éves létemre őt a maga 80 nem tudom hány évével. Úgyhogy ő volt 27 éves, én meg soha nem voltam 80 éves. Lehet, hogy azt kéne csinálni, hogy akkor senki nem dolgozik vele, érted? És akkor kénytelenek lennének leváltani. Ha az összes képzőművész azt mondaná, hogy én nem, ettől az embertől nem, összes színház csináló azt mondaná, én nem lépek be a teátrumi, nem tudom, én nem lépek be a színházi társaságba, blablabla, akkor lehet, hogy annak lenne hírértéke. Az egy dolog, hogy azt mondani, hogy nem, adjátok vissza a hegyeinket, micsoda, de hogy közben meg tenni is, gondolni rá, akarni, azt lehet.
de megtenni, ugye mondja az öreg Pergünt. Tehát, hogy ez nem... Ez ugyanaz az gyermekiséggel dolog. A színházi világon úgy lehetne változtatni, hogyha összefogna a szakma. De ez például nem botrány, hogy a D köré nem szerveződik egy társulat azonnal. Vagy akár a Székely Kriszta köré is. Mindenki fél itthon, én azt látom. Mindenki tudja, hogy lecserélhető, és ezzel vissza is van élve. Ahelyett, hogy valami önbizalmat vagy gerincet növesztenénk így, mint magyarok, hogy én igenis én vagyok, én, és akár színészként, akár könyvelőként, nem tudom milyen, jelentek valamit, és hogyha én azt mondom neked, hogy nem, akkor az tudjak nemet mondani, és ne legyen az bennem, hogy akkor te kirúgsz, mert hogyha nekem van saját értékem, akkor talán nem fogsz kirúgni. De közben meg ez ennél bonyolultabb, mert mindenki lecserélhető itthon. Nem tudom, lehet, hogy fel fogják vágni az ereiket az emberek ezután a beszélgetés után, de... szomorú vagy hogy volt egy ilyen érzésem, hogy azért... Hát de közben meg ilyen a világ, vagy nem tudom. Jó helyen vagyok, meg egyre beljebb kerülök magammal kapcsolatban, csak